Azért azt álmomban sem gondoltam volna, hogy a top 5-ös videó az ilyen népszerű lesz. Pár nap alatt 22 000 fölé kúszott a megtekintések száma, több mint 1100 like és nagyon sok komment volt, amelyben rengeteg ötletet adtatok, tippet adtatok, hogy milyen videókat kellene még csinálni. Illetve fantasztikus élmény volt, hogy rengetegen keresétek fel a Kések-Ólok webáruházat a videóban szereplő bicskák miatt, és ez egy nagyon-nagyon megtiszteltetés, mert ezek szerint számít a véleményem, és adtatok erre, ez hihetetlen, ennél nagyobb elismerést tényleg az ember nem nagyon kaphat. A történet folytatásért kiállt. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit a Késekháza YouTube csatornáján. Az NN Nice, a Kések-Ólok webáruház és a Magyar Késes Közösség közös munkája révén szeretnénk nektek megmutatni a hazai és a nemzetközi késeket, a hozzájuk kapcsolódó eszközök világát, valamint azokat a közegeket, ahol ezeket használjuk. Sőt, tovább megyünk, szeretnénk az élezés és a karbantartás világát megmutatni nektek, kezdve az alapoktól, valamint műhely videókat is szeretnénk mutatni, amik egy kés elkészülését a legelsőtől a legutolsó folyamatig megmutatják. Fontos, a Késekháza soha semmilyen fizetős csatornával vagy adománykéréssel nem fog titeket traktálni. Számunkra a legnagyobb elismerés, ha követitek a munkásságunkat, és a legnagyobb megtiszteltetés, ha a mi általunk készített, forgalmazott termékeket választjátok és használjátok hosszú-hosszú éveken keresztül, amit ezúton is köszönünk nektek. Ha tetszenek a tartalmaink, ne felejts el minket bekövetni YouTube-on, Facebookon, Instán, TikTokon, X-en és Pinteresten is. Mert hogy a mai videónkban top 5-ös bicska kollekció jön, méghozzá low budget bicskákról fogunk beszélgetni. Itt is elmondom nagyon gyorsan, hogy ez egy szubjektív top 5-ös lista lesz, az általam legjobbnak tartott bicskákat fogom ebbe beletenni. Itt is ugyanúgy fontos szempont a használhatóság, illetve a hosszú távú tapasztalat, de a legfontosabb szegmens a low budget értékrend lesz. Tehát ez nagyon fontos dolog. A bicskák közül mind az 5, amit bemutatok, szerintem nagyon jó, és nem azért kerül valami az 5. helyre, mert ő a legrosszabb, sőt, lehet, hogy ő a legjobb bicska egyébként, de mivel a low budget érték az egy perdöntő dolog ebben a listában, így ennek a szempontnak mentén fogom értékelni majd a bicskákat. 5. helyen a Ruik P858-as modellje szerepel. Én nem tudom, a kínai gyártócégek ezekkel a fostalicska nevekkel, tehát hogy nem lehet valami fantázi nevet adni alapján rá tudunk keresni a késre. Nem, ez a P858. Nos, amilyen semmit mondóan neve, annyira szép maga a bicska. Ez a bicska körülbelül 2 éve van nálam, még a Ruik videóban a Fenggel együtt mutattam be, a Ruik Fenggel együtt mutattam be. Mennyivel könnyebb azt megjegyezni. És ez egy igazi városi gentleman LDC. És amikor azt mondom, hogy ez a bicska szép, akkor ez a bicska tényleg nagyon szép. Ugye alapvetően egy teljesen letisztult markolati formát látunk, amiben tökéletesen bele van ágyazva, diszkréten el van rejtve a penge, semmiféle nyitófül, flipper, bármi nem lóg ki. Éppen ezért, bár a zsebklipszen nem átszerelhető ennek a bicskának, tökéletesen mindegy, hogy bal vagy jobb zsebbe teszed, ugyanolyan kényelmesen diszkréten tudod hordani. Egyébként egy deep carry klipset kapott, ami nagyon fontos a diszkrét hordás véget. Kétkezes nyitású a bicska, alapvetően körömakasztó segítségével nyithatod, és ilyenkor tárul szemünk elé a teljesen kecses, enyhén agresszív, de gyönyörű vonalvezetésű penge is. Nagyon-nagyon szép ez a bicska. Liner lockos reteszelő mechanizmusa van, ami egyébként nagyon szépen működik így 2 év távlatában is. A bicska egyébként egy kézzel is nyitható, kicsit szerencsétlenkedve, de a körömakasztó segítségével egy kézzel is nyitható, illetve megvan a hagyományos jaszkari nyitási módszere is a bicskának. Alapvetően városi mindeneskésnek van. Én outdoor közegben is használtam ezt a bicskát, és ott is helyjel közel megállta a helyét, nyilván nem ez az igazi terepe. 14C28N acélból készül, ez ugye a 12C27 Sandviknek egy továbbfejlesztett változata, és G10-es markolattal van, az oldallemezek pedig kékre vannak színezve, és ez a kékesség van a lineren is, ami 2 év alatt sehol nem kopott meg a bicskán. A bicska tökéletesen szépen nyílik és záradik, nagyon jól működik a mechanizmusa, nagyon finom, nem kellett még igazán egyszer-kétszer olajozgattam, és egyszer-kétszer bőrösen fentem, mivel városi LDC nem igazán van aktív használatban, de ettől függetlenül nagyon szép, nagyon jó bicska, szerintem az egyik legszebb bicskáim egyike. Nem nagy, de városi kódolgósnak, vagy ilyen családdal kikapcsolódós bicskának tökéletesen alkalmas, viszont ha ne adj Isten, keményebb közegbe kerülsz, ott is nagyon-nagyon szépen helytáll. És hogy miért lett 5. ezen a listán, pedig szerintem az egyik legszebb bicska az 5 közül? Hát azért, mert 20 000 forint magasságában van a vételára. Én tudom, hogy ez a hazai low budgetben már ilyen infarktusgyanús történet, de tudjátok, hogy ha a nemzetközi színpadot nézzük, akkor ez az under 100, tehát a $100 alatti dolog az még low budgetnek számít. Nos, ez valahol a magyar és a nemzetközi low budget között helyezkedik el.
Szerintem árérték arányában nagyon jó bicska. Egyébként a Ruik összes modelljéről ezt el tudom mondani, hiszen a Ruik szerepelt az előző listámban is, méghozzá az előkelő második helyen. Itt viszont az ára miatt az 5. helyre volt hivatott, tehát ő listánk 5. helyezettje. A listánk 4. helyen egy igazi zsákba macska van, legalábbis számomra. Ez a Ganzónak a Firebird FB 925. Újabb sokat mondó név, amiről beszélgetnünk kell. A lényeg az, hogy a Ganzó számomra tényleg egy ilyen zsákmacska, hiszen nem igazán volt közöm eddig a Ganzóhoz. Ugye most már a késekolóknál is megtalálható, és amikor ugye a Ganzóval Attiláék leszerződtek, akkor küldtek egy-két mintadarabot, és ebből ez az FB 925 fantázia névre keresztelt darab, ez nálam landolt. Azóta nálam van, nem túl hosszú ideje. Na lássuk akkor, hogy mit kapunk a pénzünkért. Meglehetősen pici bicskáról van szó, tehát jóval rövidebb markolattal, mint mondjuk a Ruik. De egy nagyon masszív kis történet. D2-es szerszámacélból készül a penge. A D2 a Schleipnernek mondhatjuk, hogy a nagy testvére, talán Kínában nagyon szeretik egyébként a D2-t. Az igazság, hogy nagyon érdekes dolog, hogy a D2 elméletileg a rozsdamentesség tűrés határán mozog krómtartalom szerint, tehát 12% krómtartalma van. Mégis D2-t sűrűbben látok foltosodni, rozsdásodni, mint Schleipnert, ez egy érdekes történet. Bár a Ganzó azt mondja, hogy outdoorra is alkalmas, szerintem már csak a méretei véget is, ezt én erősen kétlem. Ami nagyon fontos, hogy sem liner, sem framelock nincsen rajta, nyomógombos zár megoldással van, ami be van süllyesztve a markolatba, tehát nyomógomb által záródik maga a bicska. Egykezes nyitás preferálja a Ganzónak ez a modellje, ez nyitható hagyományos módon ugye a nyitószemöld segítségével, vagy az Axis-locktól eltanult módszer, nevezetesen kiiktatjuk az reteszelő mechanizmust, és úgymond kinyitjuk a bicskát, de emellett természetesen megvan neki ugye egy ilyen hüvelykujjal kicsapós módszer, vagy pedig ugye a Jaskari kicsapós módszer, tehát rengetegféleképpen nyitható a bicska, nagyon stabilan tart. Igaz, amikor vágó metsző feladatokat végeztem vele, a 4 vékonyabb kötél összefogásakor már volt egy kis mozgás, ami figyelmeztetett arra, hogy ez a bicskának nagyjából a tűrés határa. A bicska tökéletesen szépen középre zár, egyébként a Ruik is tökéletesen középre zár, nagyon-nagyon finoman működik a bicska, átszerelhető a zsebklisz mindkét oldalra, és a zsinórluk egy ilyen acél kiszögelléssel van megoldva. Szerintem egyébként ez egy nagyon-nagyon vagány bicska, és nagyon-nagyon agresszív külsőt kelt. Amikor én az irodában ülök és videót szerkeztek, mindig valamivel matatnom kell. És ilyenkor szoktam azt az Axis-lockos meg ezekkel a bicskákkal, hogy elkezdem így nyitni, zárni. És ez sokszor egész nap csinálom. Ez a szerencsétlen bicska szerintem már több mint 1000-szer volt nyitva, zárva, és ez a mechanizmus tökéletesen működik és záródik, nyílik és záródik. Tehát igazából a Ganzó azt, hogy mondjam, hogy nagyon szépen összepakolta ezt a bicskát. Nagyon kényelmes a fogása, bár ugye inkább ilyen szükségmarkolatos, tehát tényleg ilyen városi LDC-nek tudom elképzelni. Listánkon a 4. helyre tettem, mert maga a márka is egyébként nálatok nagyon népszerű, ígérem, a jövőben többet fogok foglalkozni. 16 000 forintos árával ezen a listán a 4. helyre fér fel. Egyébként nekem egy nagyon kellemes meglepetés volt, szerintem bátran bele lehet nyúlni, egy nagyon jó LDC bicska. A középmezőny szürkeségét ki más vihetné hitelesebb módon, mint listánk szürke eminenciása. Az Opinelnek mindenféleképpen helye van egy low budget listán szerintem, mivel egy nagyon patinás francia cégről van szó, és a bicskái elég sokszínűek, van is többféle modellje, és árban pedig a több ezer forinttól a több ezer forintig terjed. Az én választott modellem, hát ez is már szerintem legalább 3 éves ez az Opinel, ugye nem tudom, amikor Opinelről van szó, akkor jön a történet, hogy 8-as szenes bele a kólába, hagymába, döglött bárhogy, hogy színeződjön, patinás, hogy legyen. Nem, nagyon nem. Szóval ez egy inox pengés történetről van szó, és inkább egy ilyen mesterembernek való bicska, amit én láttam meg, és nekem ez valamiért nagyon megtetszett, akkor még nem tudtam miért, de egy igazán kiváló városi LDC kés lett belőle. A markolatban található 2 foglalat, ahol 2 bitfejet tudunk tárolni, és a bicska végében pedig van egy mágneses bitbefogó. És így csavarhúzóként is működik. Miért zseniális dolog ez? Azért, mert hogyha a városi LDC-vel foglalkozunk, akkor a csomagok kibontása és alapvető vágási feladatokon kívül a legsűrűbben előforduló feladat az valaminek a megcsavarozása, lelazítása vagy meghúzása. És ebből a szempontból ez egy nagyon-nagyon jó választás. Ugyanis nagyon jó helyre kerül be a bitfej, ezáltal jó kis erőkar van, lehet
keményebb csavarokat is kilazítani és betekerni, és olyan bitfejet teszünk bele, ami nekünk tetszik, ezáltal tényleg a mindennapi feladatainkhoz tudjuk szabni a bicskát. Van benne egyébként 2 blankoló is, ami egyébként tényleg nagyon jó. Az igaz, hogy ez a viroblock rendszer, ez a tekerős rendszer, ez nem túl strapás. Konkrétan az Opinelt csak a határain belül tudott feszegetni, és az Opinel határai körülbelül ilyen szűkek. Éppen ezért ugye azt mondom, hogy a városi, illetve a kajálós, vagy a munkás ember táskájába való tökéletes választás 6000 forint. Tehát olcsóbb, mint 2 Burger King menü. Éppen ezért és azért, mert évek óta tökéletesen jól működik, ez a penge rendben van, nem nagyon kellett vele foglalkoznom, és mindig tette a dolgát, az én listámon az Opinelnek ez a modellje, ez egyébként az NO9-es szériába tartozik, nálam a 3. helyre kerül, és tényleg egy baromi jó választás. Megmondom a frankót, srácok, nehéz helyzetben voltam, mikor az első-második hely között kellett döntenem. Mert hogy a kezembe került egy olyan bicska, amivel nem számoltam ennél a listánál. Tehát nem régóta van nálam, méghozzá a Böker Magnum Hunter Line modelljének alapdarabja. Hogy miért kerültem nehéz helyzetbe? A Böker Magnum, a Böker küszöbe, alapküszöbe, úgymond az olcsó low budget rész. A Böker Plus ugye az az árérték arányában jó márkatermékek, utána jön a Böker Arbolito, ami már ugye a prémium felé hajaz, és végül a Böker Solingen, ami a prémium kategóriát képviseli. Az utóbbi években a Böker elkezdte ezeket a határokat összemosni, egy kicsit ugye árnyaltabbá tenni, és ez leginkább a Böker Magnum és a Böker Plus között érezhető. Nagyon sok Böker Magnum kacsingat egy kicsit fölfele, és nagyon sok Böker Plus termék árértékében kezd lekúszni a Böker Magnum felé. Ez egy jó dolog egyébként, szerintem ez egy jó dolog. Na most, a Böker Magnum Hunterline széria esetén erről szó sincs, ugyanis a bicska nagyon kedvező árfekvésű, de ami ennél is fontosabb, hogy baromi szép bicska. Már a dobozolása is egyébként igényesen van megoldva. Kapunk hozzá egy ilyen nylon tokot, ami nagyon minőségi, tényleg, mert hogy a bicskán nincsen természetesen övklipsz, hiszen egy nagyon-nagyon konzervatív, klasszikus vadászbicskát jelent meg nekünk a Böker. Paramétereit tekintve 440C acéllal készült, tehát bye-bye 420, meg 420A, meg B, ez 440C, amit egyébként Tóth László is rendszeresen használ a vadászkéseinél, és a Nagy Istvánék is rendszeresen használják. Tehát mondhatjuk, hogy egy elfogadott vadászkés acél a 440C, ehhez egy FRN CNC markolat került. A bicska kétkezesen nyitható, tehát ha nagyon akarom, sem tudom kicsapni, csak kizárólag 2 kézzel nyitható, és backlockos, tehát süllyesztett hátsó zárral van megoldva, 2 kézzel is zárható. A bicska egyébként nagyon patentül nyílik, és nagyon stabilan tart. Enyhén rekurzív éle van neki, holkeres leélezés, nagyon szép élszalaggal. Srácok, ami először feltűnt nekem, hogy ez a bicska nagyon szép. Tényleg nagyon szép. A kevés sokszor több, mindig mondom nektek, a kevesebb sokszor több. Ennél a bicskánál baromira érezhető. A markolatnak a kidolgozottsága, ugye ez a gyémánt berovátkázás, a nagyoktól lett nyúlva, de baromi jól áll ennek a kis bicskának. Pont olyan, mint a Bucknak a Slim modelljei, vagy mondjuk, mint a Benchmade-nek ugye a Bug Out modelljei, és ez itt is nagyon-nagyon szépen rendben van. A penge szintén egyszerű, szép, klasszikus vonalvezetésű, minimális kaparóélet is kapunk, tehát tudja intani a sziklavetőt. Stabil, nyitott helyzetben nagyon jól működik, nem kotyog a hátsó zár, tehát tényleg rendben van. Használtam is, egy kicsit megfeszegettem, már többször volt nálam, elvittem magammal túrákra, tökéletesen teszi a dolgát, az élszög pedig tanítanian valóan helyén van, tehát jól lehet vele faragni, jól lehet vele ételt feldolgozni, egyébként nyúzásra is alkalmas. Tényleg azt mondom, hogy egy ízig-vérig vadászbicskáról van szó, viszont nincsen retesztelő safety pin, tehát amikor csukjátok a bicskát, akkor ne engedjétek becsapni, mert bele fog verni a rugóba, pont úgy, mint a magyar tradi bicskák, tehát azért ezt a bicskát óvatosan szépen kell összezárni és elrakni. A tokba nagyon szépen, nagyon passzésan ül bele, így ezáltal övre, táskára, felszerelésre felfogadható, de így együtt egyébként zsebbe is betehető. 12.090 forint. Na most nyilván drágább, mint egy Opinel, viszont
ebben az árfekvésben nem igazán tudok mellé tenni hasonló bicskát. Városi közegben is megállja a helyét, mert nagyon-nagyon jól használható bicska, tényleg eszméletlen jól használható bicska, de erdei közegben is tökéletes kisegítő, kajálós vagy finoman faragós bicska. És igen, ez egy Böker Magnum, srácok, ez egy low budget bicska, ami egyébként most már normális alapanyagokat kapott, oldallemezei vannak, tehát nincs az, hogy csak egy FRN markolat van és a penge, nincs rajta spórolás, ott vannak benne a rozsdamentes acél oldallemezek, minden anyaga ellenáll a vérnek, az időjárásnak, a nedvességnek, tehát takarítható. Nem tudom, hogy hosszú távon hogy fog muzsikálni ez a bicska, tényleg nem tudom megmondani nektek. Pontosan ez az egyetlen egy ok, ami miatt lecsúszott az első helyről, hogy nincsenek igazán hosszú távú tapasztalataim, kb. Egy olyan másfél hónapja van nálam, azóta viszont alig akarom letenni, mert nagyon-nagyon szeretem, mert nagyon-nagyon jó bicska. A Böker Magnum Hunter Light a második helyet foglalja el a low budget listámon, egyébként lehet kapni narancssárga markolattal, na az nagyon baszó. És hát a másik dolog, ami miatt kényelmetlenül érzem magam egy kicsit, mert hogy az előző listánkon a Cold Steel végzett az első helyen, és ezen a listán is a Cold Steelé az első hely. És mielőtt még többen megvádolnátok, meg Cold Steel, reklámember, hogy meg ilyenek, a Cold Steel le se szarja, hogy létezek. A Cold Steel nem tud rólam, nincsen semmilyen kapcsolat kettőnk között, azon kívül, hogy a Kések Ólok webáruházon forgalmazzuk a Cold Steelt. A Cold Steel nem foglalkozik Magyarországgal, de azt el kell ismerni, hogy a bicskái a kurva jó kategória. Mert hogy a low budget kategóriának a győztese nálam a Cold Steel Kudu. És 3 szempontot vettem figyelembe akkor, amikor meghoztam ezt az ítéletet. Az első, hogy nagyon purgyé alapanyagokból készül a bicska, tehát 5CR 15 MOV, srácok, ebből készülnek az Aldis, meg Lidlis bicskák, meg a Decathlonos bicskák, fröccsöntött műanyag markolat, tehát tényleg azt mondhatnánk, hogy ebből csak is valami hihetetlen fost lehet összehozni. Nos, nem. A Cold Steel egy jó bicskát csinált belőle. Már a Ruig sem kicsi, de hozzá képest a Cold Steel mennyivel nagyobb bicska. Ugyanakkor nagyon kecses, szinte pár gramm a súlya, tehát egy nagyon, szinte ott sincs a kezedben bicska, mégis rendkívül erős. Ez köszönhető egyébként ennek a ringlocknak, ami az afrikai okapi bicskákból származik, és ennek köszönhetően csak megtörve tudod zárni a bicskát, és 2 kézzel tudod nyitni. Amikor nyitva van, viszont akkor teljesen stabil. Vágó teljesítményére nem lehet panasz, az 5 bicska közül messze a legjobb, a finom élszög ellenére nagyon-nagyon jól használható, és nagyon stabil ez a zár. Tehát amikor outdoor használaton voltam kint, akkor is rettenetesen jól lehetett használni ezt a bicskát, a nagy markolatba bele lehet kapaszkodni, többféleképpen meg lehet fogni. Srácok, én ezt kertépítésre is használtam, saras földlabdákat kellett elvágni vele, ugye a hálót le róla. Volt olyan, hogy annyira koszos volt maga, meg saras, tényleg szottyos volt, hogy nem tudtad bezárni. Bedobtuk a vizes vödörbe, benhagytuk egy 4 órát, kivettük, leráztuk, és láss csodát, tökéletesen működik, nyílik és záródik a bicska. Pengében benne van a kudu, a markolatban stilizáltan bele van rakva rozsdamentes acélból. Immáron több mint 2 éve használom ezt a bicskát. Velem van. Sokan óckodnak egyébként is a lightot választják, azért, mert hogy ez a gyűrű, ez biztos zavarja őket a használat közben. Ebben egyébként lehet is valami, tényleg egy picit szokatlan, meg néha rossz helyen van, de annyira nem vészes, viszont ennek a gyűrűnek köszönhetően egy karabinerrel a felszerelésünkön bárhol felfogadható nadrágszíjunkra, övünkre, táskánkra, övtáskánkra, mindez 6000 forintért. Ez az ár rejt egy olyan bicskát, ami az alap alatti alapanyagokból összerakott bicska, ami kimagaslan jól használható, és nagyon-nagyon strapás hosszú időn keresztül. Kétség nem fér hozzá, hogy a listánk első helyén a Cold Steel Kudu található. A Light is biztos nagyon jó, azt én inkább azt mondom, hogy városi bicskának használnám, mert nem annyira stabil, mint a sima Kudu, de ha az embernek számít, hogy csak egy pár ezer forintot szeretne jó bicskára tenni, akkor én adtam nektek 5 tippet, de ezek közül nyilván számomra a Cold Steel Kudu a legjobb és a legjobban megérő bicska. Ez lett volna akkor a top 5-ös low budget bicska listám nekem, én ezeket használom, én ezekre esküszöm. Ha van ötletetek, illetve tippetek, nyugodtan most is toljátok a komment szekcióba. Ha tetszett a videó, nyomjátok a lájkot, ne felejtsetek el feliratkozni, bimbamot bekapcsolni, találkozunk nem sokára, sziasztok!